Greeting once again. Um, so today is the second day of difficult samsara. So the main during the mind training of the fourth samsara, we have to remember the root verses where we have gone through the food, the place, friends, pleasure, and rich, and so on. So those are the root texts of the Munro. So we have to remember that. We have to keep and reciting this, not like constantly, but time to time to be aware of Elnézést. Most, force, bocsánat, a the hang effects, hiányzott. the uncertainty of the samsara. Tehát ez a Nöndróban, elnézést, hogy nem volt a Now, hang eddig, please Jamoni Bacsi mondta, hogy a we Nöndróban van continue a with the commentaries. gyökérszöveg, 5. oldalon, a létfordatban a helyek, barátok, örömök, javak, stb. Szüntenek, izont bennünket a három szenvedés által jön, az bent a kivégzését, utolsó vagy örömmel válik a kötődéseket, teljesítjük be a felébredtség állapotát, buzgalommal. Ez a szamszara hibáihoz tartozó gyökér szövegrész a Nöndróban, és ezt recitáljuk nem feltétlenül folyamatosan, de erre időről időre emlékeztetjük magunkat. Beings, és akkor folytassuk a kommentárt. Normális esetben a létezésben minden lény buddhista szemszögből bele tartozik a who is living in those kind of three stages. Három különböző állapotba lehet kategorizálni minden megnyilvánult lényt. Az egyik az a vágy birodalma. A második az a forma világ. A harmadik az pedig a forma nélküli világ. So this three kind of realm, ez a három világ like general. Ez nagyon általános segédlet, hogy megértsük, hányféle világ van. In Buddhism, as I have mentioned, there are three realms. Tehát a buddhizmusban három világ van. A vágy világa, the mind has desire. Ahol is a vágy világában, a lényekben, a lények tudatában vágy van. Tehát mindenki, akinek a tudatában van vágy, az a vágy birodalmába tartozik. A forma világban pedig ott nincsen nagyon erős vágy, vagy nincsen nagyon szilárd vágy alapú gondolat, tudati megnyilvánulás. De az öntudatuk az vesz, az a forma. Beyond having the concept or any kind of a creation of mind where there is a desire. Tehát a tudatuk az túl van bármiféle vágy alapú dolognak a létrehozásán. So when we sleep, például, amikor alszunk, we try to see dreams. Egészen addig, amíg nem merülnek föl álmok,
of a time amíg nem látunk álmokat, where addig we do eltelik egy exist, idő, ahol is létezünk, but there is no desire. de nincsen vágy. A state where mind do exist, but no desire. Ahol is a tudat az Not létezik, de nincsen vágy. solid form of the mind, Nincsen but a very tudatnak settled, szilárd formája. mainly Nagyon we do elnyugodott. exist, but there is no such as desire and so forth. Tehát létezünk, de So nincsen those are known to vágy be, és a többi. those are like example, but Ez we do egy believe példa. there's a realm related with that. Úgy tartjuk, hogy van And egy we do világ, have ami one ehhez a realm tudatállapothoz which is kapcsolódik. formless. És akkor van még egy világ, a forma mind nélküli világ. Stream continues, A tudat but folyam, vagy a it is tudatáram az beyond folytatódik, self-awareness, de ez túl van az öntudaton. or beyond all kind of mind's form. És When I túl say van a mind tudatnak form, minden formáján. for example, take an example as very Amikor azt mondom, hogy a tudatnak minden noticeable formáján túl, akkor emotions vegyünk and hatred, például jealousy. Those are something that könnyen észrevehető are very form érzelmeket, where a you can able harag, to be vágy aware és a of többi. Ezek certain formák, amik thoughts. a tudatnak a So formái, a state of the mind where keresztül there's tudatába formless, felismerünk bizonyos gondolatokat. where almost A it's tudat, like a ami forma sky, nélküli, az olyan, mint az but ég, somehow there's existence which de continues. valahogy mégis van benne létezés, ami folytatódik. So normally the six realms basically comes from the desire realms. A 6 világ From Buddhist point of view. ebben az értelmezésben a And 6 világ az a vágy birodalmába of course, tartozik. there are many beings beyond six realms, but every being includes in three realms, which I mentioned already. Tehát sok lény So van keep a 6 világban, this in de minden lény mind. össze van foglalva ebben a 3 világban. Tehát a vágy, a forma és a forma And nélküli now, világba beletartozik minden lény. we will continue with the from yesterday. Most pedig folytatjuk So in desire tegnaptól. realms, normally we have six realms. A vágy birodalmában For 6 example, the lower realms, albirodalmat if we állapítunk meg. count Tehát például van from the worst a 3 suffering, alsó which is known világ, to be hell, hogyha a then legrosszabb szenvedés szerint haladunk after fölfelé, that, akkor legalul van a pokol, animal. aztán And őket, a we poklot consider követi the az three éhes higher szellemvilág, realms as és őket az állatvilág. A human, 3 felsőbb demigod, világ and az the az god. ember, a félisten és az And istenvilág. time demigod consider above human. Néha a human, félistenvilág az is put it az above demigod. emberek fölött van, néha So that a is not very félistenvilág az important whether emberek the alatt order. van. Ennek So the a reason why there's an order is that it's rendszere more az nem a on the legfontosabb, hogy comparing melyik jön előbb. on the Tehát, suffering. hogy az Isten vagy a félisten, igazából So a rendszerbe csak there azért is tesszük, more hogy suffering, összehasonlítsuk a is világokban considered tapasztalt lower. szenvedést. Less Ahol suffering több a is szenvedés, considered azt as alsóbbnak gondoljuk. higher. Ahol kevesebb a szenvedés, azt magasabbnak gondoljuk. So from yesterday we have gone through the hell realms. Tegnap végigmentünk a poklokon, as well as hungry ghosts. és az éhes And we have szellemvilágon. gone through a few with the animal realms. És érintőlegesen az állatvilágon is So végigmentünk. as we have gone to animal realms, it's more like we can relate to because animal is more Ahogy mentünk végig az relatable állatvilágon, and visible for az the human állatvilághoz realms. a legkönnyebb kapcsolódni, mert ez So in that way, I látható don't have és to tapasztalható elaborate az emberi explanation világban. of Ilyen módon animal ez suffering. nem kell túl magyarázni az állatoknak a szenvedését, mert azt mindenki látja és In érzékeli. the precious human life,
During the precious human life mind training, we Viszont do a have to drága emberi contemplate test how precious human life is through being very tudati rare. gyakorlásában azon elmélkedünk, hogy a drága emberi test az mennyire We ritka. believe hell realm and the hungry ghosts and the animal, the Úgy count of tartjuk, the number is hogy numerous, a, out of number. And the human is a poklok, compared to them a is déheszellemek és az countable. állatvilágok azok megszámlálhatatlanok, és a lények bennük azok megszámlálhatatlanok. Hozzájuk képest az embervilág és az emberi lények azok megszámlálhatóak, és sokkal jobb, sokkal könnyebb megszámolni őket. Összehasonlítva a számokat, az emberek azok nagyon-nagyon-nagyon kevesen vannak. És ez, hogyha csak az embervilágot nézzük, akkor az embervilágon belül is azoknak az embereknek a szerete, akik spirituálisak, azoknak a szerete az nagyon kicsi. És ezen belül is, akik valamilyen spirituális irányzatot követnek, ezen a szereten belül, akik az autentikus dharma útját járják, azoknak a szerete az még kisebb. Tehát az állatvilággal kapcsolatban, hogyha veszünk egy maréknyi tengervizet, ugyan a mérete az nagyon pici, ugye az csak a tenyerünk, de mégis annyira sok lény van benne, mehetünk bele az atomokba, és minden atomba, hogyha belenézünk, megszámolhatatlan érzőlények vannak minden atomban. Ezt összehasonlítva az egész óceánhoz és az élőlényekhez, a Földön, meg a Földben, hihetetlen sok lény van túl a megértésünkön. In a way, our human life or kind of species becomes very rare. Így vizsgálva az emberi élet, az emberi faj, az egy nagyon-nagyon-nagyon ritka dolog. A way we can see that the animal beings, like there are tremendous different species in animal realms and also many az állatvilágban rengeteg sok különböző faj van, rengeteg számban vannak, és mindegyiknek megvan a saját egyéni szenvedése, ahogy azt már tegnap is említettük. A mai napon az Isten világgal folytatjuk. It is continue. The gods of desire realms are so distracted by A temporary pleasures 43. oldal. A vágyvilág isteneinek tudatállapotát tapasztalók figyelmét leköti örömteli életük, és nem gondolnak a dharmára. 7 Isten nappal idejük lejárta előtt a halál 5 különféle előjelét tapasztalják. Látják eljövendő születéseik helyét a poklokban vagy máshol, és átélik saját alázuhanásuk gyötrelmét, akár a forró homokon vergődő halak. Midőn kimerítették felhalmozott jó cselekedeteiket, még a 4 meditatív összeszedettség és a forma nélküli világ istenei is érzik elmélyedésük gyengülését, majd fokozatosan aláhanyatlanak. Ebből a részből azt látjuk, hogy még az Isten világban is sok különbözőféle Isten lény létezik. Is mentioned as who can able to see
the omens of death, the 5 omens of death, those mostly comes towards the god. Ezek vannak, akik is látják inside the a desire. haláluk 5 ómennyét. And there's a god, Ezeket a jeleket azok az istenek tapasztalják, akik a vágy világban which is known to be léteznek. form and formless. A fölöttük lévő istenek a forma és a forma nélküli So in istenek. there it mentioned the form realms and the formless and realms because from the form samadhi, so that you can see, even though in the God there is a different type of God realms, where Tehát, hogy desire, form az and formless. Isten világban is többféle tapasztalat So merül when we talk föl. about the God realms, it doesn't have to be the God who created the universe. So that is totally different. Amikor az istenekről beszélünk, akkor nem arról az Istenről beszélünk, tehát akkor nem az univerzumot létrehozott Istenről beszélünk, az egy teljesen más koncepció. Itt az istenek, akiket itt említünk, ezek másféle istenek. A buddhizmusban, a dharmában logikai szempontból nincsen létrehozás, nincsen teremtés. Minden a karmából merül föl. Hihetjük azt, hogy van egy Isten, de hogy ez az Isten, ez nem valaki, aki mindent létrehozott, mert hogy logikai szempontból nem áll össze így a kép. A buddhista szemszögben azokat a dolgokat követjük, amiknek van oka, van létezése és van válasza. És ezeken a dolgokon keresztül jutunk a bölcsességhez. We are not against, but we are more like going through the facts. Tehát nem elutasítjuk a mások hitvilágát, csak a tényszerűen állunk a tapasztalatunkhoz. So in the God realm is known to be also a miracle, but az Isten világban csodával születnek a lények, hasonlóan a poklokhoz. Ahol is nem kell keresztül menni a születés fájdalmán, az anyának nem kell megszenvednie a születéssel, és a gyereknek nem kell megszenvednie a születése és bármilyen kényelmetlenséggel. Amikor az erényes kívánság, törekvések és az érdemek azok összeállnak, az eredményük az eredménye ennek a világunk tisztasága és az örömben merül föl. És ez, hogyha ilyen állapotba születünk, ezt hívhatjuk Istennek. For example, when we talk about realm, there's something like amikor világról beszélünk, formed in the mom's womb, tehát mielőtt formát öltöttünk anyánk méhében, not really form as a human. A formánk az nem igazán kapcsolódik az emberhez. A formánk az hasonló egy féreghez, vagy bocsánat, egy kukachoz, aminek fejlődnie kell. We go through certain changes, our mentality changes. Tehát, hogy ahogyan megfogantuk anyánk méhében, így fejlődünk ki, és a legelején a testünk az egy kis kukacként néz.
ennek fejlődnie kell, teenage, keresztül megyünk and rengeteg adulthood, tudatállapoton és and then tapasztalatokon. senior, Először and totyogósok then vagyunk, aztán slowly tínédzserek, passing away. felnőttek, végül öregek, aztán végül So we meghalunk. go through different stages. Tehát különböző állapotokon We megyünk also go keresztül. through different. So it's similar like that. We transform to one another. Even in life, we go through many different Hasonló, stages. Same as our mind go through different stages. ahogyan In a certain tudatunk keresztül megy különböző stages, you are known to be állapotokon, God. hasonlóan a In tudatunkhoz certain az stages, you are known to életünkben be mi magunk is in hell, különböző állapotokon megyünk and keresztül. hungry goes and so forth. It's more like the stages the one can have. We have to focus more on our insight and know where we are, what kind of Ugyanígy stage we are going through. a So világ, God amit tapasztalunk, hogy ez as there are many Isten, realms within the Főisten, God. éhes szellem, hogy magunkra kell fókuszálnunk, és arra, It's hogy like mi the magunk more éppen the milyen best állapotban kind vagyunk. of the purest, joyful comfort one could ever imagine. It will be in the state of the God, mainly in the desire God realms. Tehát a There legkényelmesebb, is no kedvesebb, suffering, no name of suffering. szenvedés There is no nélküli discomfort. Everything állapot is az very az Isten joyful. világa What you hear is very vágybirodalmában. És minden, amit hallunk, az nagyon örömteli, all the good, minden, amit and a your szenvedésen mind nincs is is always szavuk. in the comfort state. A tudat az mindig a kényelemben van. So when you described it that, so how Amikor do you ezt describe? leírjuk, So hogyan like you írjuk le? describe being physically comfort, mentally comfort. Tehát So in a way, fizikális jólét, mentális jólét. if you are in the very joyous state of the mind, everything will perceive Hogyha a tudatunk az kellemes, in a jó very great állapotban way. van, akkor mindent So egy the nagyon heaven jó realms módon and érzékel. whether Minden nagyon jó it is módon tapasztal. ready with the clothes or what kind of things are, it A always pokol described as very birodalmakban beautiful. So in the painting of the God realms, you will see the goddess having a very wonderful land and so forth. So az it's istenvilágokban mainly a festmények, amik leírják it is the ezeket a világokat, ez kind of gyönyörű tájakat és the mind perceives helyeket all the mutatnak be, virtue and ahol is the a tudat more positive sides. az érzékeli az összes, az erénnyel van So in that elfoglalva, és a way, pozitív oldalát, when the a mind pozitív stream oldalakat tapasztalja. ends with the those kind of temporary goodness, Amikor a then they start to vége van ennek az átmeneti jóllétnek, decrease, or they will see the lesser good signs, the comfort signs, elkezdik or the joyful tapasztalni signs, a kevésbé jó where jeleket, it describe kevésbé jó örömöket, that kevésbé jó kényelmet. when the first thing when they downfall, when they let's say and Tehát az their realm as alázuhanásuknak God, az első some certain time, let's say jelei, like 7 days as mentioned, the first thing it will be itt 7 nappal az alázuhanásuk előtt írják, hogy tapasztalnak jeleket. Normally they will see a clear, a magnificent, beautiful glowing from their body. Normális esetben az And Istennek all the a places testéből it's very gyönyörű, joyful, lenyűgöző and the rosary a they wear, sugárzás whatever, árad a testéből, is és very mindig nagyon comfort and beautiful, örömteliek és because they szépek, és perceive minden, amit viselnek, az nagyon in kényelmes positive és way. kellemes, mert hogy mindent jónak And tapasztalnak. from their physical appearance, A fizikai physical form, megnyilvánulásuk, a to fizikai perceive a good formájuk, scent and whatsoever. kellemes And they started to illatnak see, let's tapasztalják. say, another gods. Látnak más They isteneket. start to be happy
and és ahogy more megpillantanak friendly, and másokat, there's no such as örülnek, selfishness és in a way. Everything go along with barátkoznak, confident, joyful way. nincsen szenvedés, mint olyan, és minden When kényelmesen és that kind könnyen, of when a simán person alakul has, az Istenek között. let's say a mind has Amikor have done the a negative tudat accumulation, the stream of that known as karma. halmozott negativitásokat. Ennek Even a though while the negativitásoknak a time we folyama, a enjoy karma, the state of the purest positivity known as the God realm, egészen, but tehát still we having akkor is, that hogyha the stream of negative tapasztaljuk az Isten habit, létnek which az is örömeit, carrying throughout our mind. még nem vagyunk szabadok a When the positive negativitásainktól, kind amiket of korábban decrease, halmoztunk. then the negative starts to Amikor a let's say continue or show up. pozitivitások azok elkezdenek alább hagyni, And that kimerülni, way, akkor a negativitások kezdenek el felmerülni. so they starts to see the negative kind of vision, or the negative kind És of így stream, a where the God negatív realms, while we are being a God or whatever, we víziót start to see kezdenek el tapasztalni. discomfortness in the end. Elkezdenek látni We start to kényelmetlenségeket. see, let's say, rosary or flower rosary. Tehát van például egy virág Started to füzérük, get rot. és a virágok a And füzéren also we elkezdenek start to feel megrohadni. discomfort. Elkezdünk And we start tapasztalni to kényelmetlenségeket. Elkezdünk izzadni. And start to see the glowing less. És The light of the form seeing the less. a And in a way, fényességet azt egyre we feel kevésbé the látjuk. God realm feel discomfort. És And start to see more kényelmetlenségeket fear. kezdünk el tapasztalni, és And in a félelmeket way, kezdünk el tapasztalni. they can able to feel the sensation where they can feel that the next will be like end up being in the lower realms. És elkezdi megkérdezni őket az érzet, hogy a következő állomás az az alsó világokban So the God lesz. realm of desire goes through in that way. Tehát a vágy birodalom istenei azok ilyen módon zuhannak alá. And so in that way, the God start to see those, they start to perceive those kind of sign they receive. And Szóval, ahogy látják ezeket a jeleket, amik fölmerülnek, and form and formless, those doesn't has to go through with those signs, because mainly a forma és a forma nélküli they do istenek, have the self-awareness kind of ők presence. nem mennek keresztül ezeken a jeleken, mert ők öntudatosak, és nem van egyfajta jelenlétük. Decrease, or when they end up with that state, then they will continue what kind of karma or what kind of stream in the mind they have accumulated, so that the next life can be reborn as human or hell or És hungry amikor ghost. alább hagy az érdemük, akkor folytatják azt a karmát, amit halmoztak. Az lehet ember, állat, pokol. Ilyen módon folytatódik a reinkarnáció. So now with the demigod, tehát a félistenekkel. Well, during the God realms, as it is the realm of accumulation of the virtue, which is accumulation of positive physical action, speech, and mind. Az erénynek a halmozása, a testbeszéd tudattal erényt halmoznak, és az eredménye ennek az öröm, vagy a látványa ennek az öröm. And during the formless on the form of the goddess, it's more like
forma nélküli és a forma they are világban completely ez in a egy peace, állapotot tapasztalnak, full ahol state. is egy teljesen But it is békés little bit állapotban different from the vannak. samadhi which we do meditation. Egy kicsit különbözik a szamáditól, amit a meditációban gyakorlunk. When we do meditation, Amikor meditációt gyakorlunk, even though in meditation there are many different type of meditation, rengeteg for különféle sure. meditáció But van. one meditation is quite similar Természetesen. to the God room Az of egyik meditáció, ami nagyon formless, hasonlít a forma where nélküli we világhoz, be aware during the meditation, ahol is tudattunknál and vagyunk there's so much a comfort meditáció közben, de of annyira the mind sok being kényelmet vagy rested, jólétet érzünk a tudatunk and there is elnyugvásában. no delusion or anything, És nincsen where the semmilyen mind we experience peace. kapcsolódás, vagy nincsen semmilyen So, reláció. take A that tudat as az example, békét tapasztal. as in the God Vegyük room, ezt where they are példának. completely joy Az in Isten that peaceful state. világban So they teljes continue. békében vannak ebben az állapotban, és So ezzel when they start to, folytatólagosan let's vannak. say, fall down from Ahol that mikor realm, elkezdenek similar zuhanni as ebből a being világból, vagy ebből az állapotból, completing your meditation and being az egy kicsit awake olyan, mint amikor in your daily abba life, hagyjuk a where there are so meditációnkat, many things és is going on. visszatérünk a mindennapi életünkbe. So they don't have to go through the stages of seeing, like say, seeing less light and so forth like that. Tehát So ők it's nem more mennek like keresztül similar ezeken to az the állapotokon, mind, hogy but kevesebb fényt that is kind of látnak, és a resemble. többi, hanem ez teljesen a tudathoz kapcsolódik, és nagyjából így néz ki, ahogyan most leírt. And after that we have the demigods. The demigods Az naturally isteneket harbor követik a a resentful individual félistenek, the azt splendor of the mondják, god. mivel a félistenek They engage only in tudatállapotban the élők, act of természetüknél fogva irigylik az raging war. istenek Their jólétét, merit is nem tesznek weak and they egyebet, dislike mint dharma, so they harcolnak velük. always Felhalmozott lose érdemük the gyenge, battle. és nem They szeretik are a suffering dharmát. or being És a killed csatában extreme. legyőzik őket, és halomra gyilkolva heves As for the fájdalmakat suffering élnek in the át. human, yeah, so till this, so this describe the demigods. Ez írja le, ez a rész írja le a félisteneket. I'm not very sure in the Greek Nem historical tudom, a history they görög do have történelemben, a demigod a kind of görög myth, történelemben vannak félistenek, and so félistenekről anyway, it's mítoszok. not only appears in Buddhist, but Ez, also ez nem the csak a term demigods buddhizmusban comes from many jelennek different countries meg. history. A félistenek So azok the nagyon sok világban a mitológia anyway, részei, in the vagy a Buddhism világ we nagyon have sok the részén tales a of mitológia demigod, részei. where A buddhizmusban a which is félistenekről olyan same történetek near to the god vannak, realms, but the demigods hogy are quite similar közel vannak az to the human. istenvilághoz, de mégis nagyon hasonlóak az emberekhez. So the demigod and the god, which is quite to the same place, would be the desired god. Az istenek és where they have a form and desire and so forth. félistenek a vágyisteneihez, But a félistenek a vágyisteneihez hasonlóak, ahol is van formájuk, testük és a vágyaik. Csak a félistenekben több so az in a way, irigység. So they always get kind of when we go through the tales of demigod life, they are always Amikor jealous of keresztül megyünk a félisteneknek az életén, the qualities of the god. Mindig irigylik az so isteneknek a always, minőségeit. get jealous with that. And so forth is kind of being that
where one could say as a demigod, but it is more a being that goes Tehát through jealousy. hívhatjuk őket And through the félisteneknek, de jealousy, itt they igazából go arról van szó, hogy through ez the egy act lény, of aki az engaging irigységen keresztül violence and so forth. So in létezik, a way, in és that realms, ezen keresztül, even though the dharma az is irigységen available, keresztül but erőszakhoz the nyúlnak, presence és annak of ellenére, hogy a the dharma az elérhető ebben a világban, jealousy is so strong that az irigységnek a even though the jelenléte az olyan presence of dharma hatalmas, hogy a doesn't affect, dharma jelenléte az for nincs example, rájuk the young hatással. generation, Például a fiatal most of the generáció, people doesn't get much inspired with Buddhist fiatal generációt nem religious. igazán They are not very much into inspirálja religious, a buddhizmus, not a because they vallásosság, don't want to, nem but azért, it's mert more nem like akarnak, there are many things. They have hanem more egy desire, rengeteg dolog so van. that there are so Több many things bennük a that they can vágy, able to catch up with. és rengeteg And dologgal tudják so even tölteni though az in human idejüket. realms, like we can see the resemble, even though the Az Buddha Dharma embervilágban is quite láthatjuk alive, a but there are many hasonlóságokat. beings Tehát who have a buddha dharma az nagyon is not életben much van, interest to do de Dharma, rengeteg not much emberben have time to do nincs sok receive teaching and so forth. érdek, So hogy we can dharmával put it that foglalkozzanak, as vagy example. tanítást So it doesn't kapjanak. mean Tehát that így whoever has the láthatjuk a Dharma, világban a everyone példát. has to follow that. Ez nem It's azt jelenti, more hogy like the amikor realm dharma van, and akkor the mindenkinek azt place kell követnie, how the hanem mental ez works. inkább arra utal, hogy So a in that way, hely, a mentalitás ebben a világban az hogyan működik. so they are suffering on being killed is extreme. So in that way, normally demigods usually have war with the goddess, Tehát a szenvedésük az, and hogy a csatában meghalnak és and when leölik they őket. try to Általában háborúban állnak az istenekkel. start to kill the gods. The gods Amikor, were not able to, how to say, killed by the demigods. amikor csatáznak az istenekkel, az istenek nagyon nehezen halnak meg csatában. Az egyetlen mód, ahogy meg lehet ölni egy istent, az, hogy levágják a fejét. A félisten az inkább olyan, az inkább hasonlít egy emberre, ahol is tehát bárhol megsebzik őket, véreznek, az isteneknek nem ilyen a felépítésük, hogy ők nem szenvednek így a fegyverektől. So we could have gone through this demigod. Tehát végigmentünk a félisteneken is. It is important during our session to examine ourselves as being that kind of realm, so that Fontos our a precious meditáció, a gyakorlásunk alatt fontos dharma végiggondolni, is, hogy milyen lenne, hogyha egy just ilyen because világban dharma is élnénk, available és doesn't mean that people are gondoljunk arra, available hogy or open mennyire for the ritka dharma. és So drága a keeping in that dharma. mind, Annak ellenére, hogy a seeing dharma az oneself lehet, hogy have a good elérhető, nem, ez abból nem feltétlenül opportunity to következik, practice hogy the embereket dharma with the érdekel right a dharma. condition, with the Tehát ebből is all látjuk, the hogy accessories mennyire értékes and és everything ritka with the dharma a and everything. körülmények és az So we okok, have hogy the a dharmát azt tudjuk opportunity gyakorolni. to get enlightened. So this is És hogy something that we have maga to a lehetőség, hogy megvan, hogy elérjük keep a megvilágosodást, as ez mennyire aim ritka és értékes. throughout whole mantra practice, Ez, or in ez general every practice. valami, amit az nöndro So now gyakorlásunk here alatt we will ezt continue with the föntartjuk, human ezt realm. a nézetet és ezt a, The human realm here is the main az elégedettséget. key, because we Az are embervilág, human, az embervilág and az every egy suffering kulcspont, of human lévén we mi can magunk relate as well. emberek vagyunk. So in a way, Bármilyen emberi szenvedést the látunk, suffering of ahhoz human here, what is tudunk mentioned, kapcsolódni. we have to first see whether it is the real
fact, yes or not. Először And is az then itt try to leírtakról meg see kell állapítanunk, how hogy much ez tényszerű, vagy nem. those Hogy ezek-e a things tények, will vagy affect sem. if we engage with those A things. második pedig, So, hogyha ezek a dolgokkal találkozunk, so in akkor here, mennyire kerülünk a hatásuk alá. first we'll go to the text. For the Tehát először suffering is in the human realm, first the végigmenjünk a suffering of szövegen. birth is like the chick Emberek. of by a falcon. The Az suffering of emberi aging létformával is való like the születés mother camel losing gyötrelmei her a calf. kismadáréra The emlékeztet, suffering of amelyet illness is like elragadott a héja. camel Az thorn öregedés in a gyötrelme danger. The hasonló az suffering of dying is anyatevéhez, like amikor elveszíti captive a dragged off borját. A by the betegség gyötrelme executioner. olyan, akár a börtönbe So, vonuló bűnösé. mm, A halál gyötrelme pedig, mint a kivégzés elől menekülő emberi. Ezek mindegyike ötféle szenvedést foglal magában. so this four is general described as the four suffering qualities as being human. Ez a négyféle szenvedés And basically, írja le az first is emberi létnek a birth, minőségeit. Először aging, is a halál, vagy először is a születés, azt követi illness, az and death. öregedés, azt So követi a four betegség, azt stages követi a of halál. suffering Ez a indeed szenvedés négy állapota, will happen in the human realms. ez Aging is not tényszerűen ez megtörténik az sure embervilágban. because some Az öregedés az human nem biztos, being pass away the moment of birth. So they mert have no time vannak get emberi lények, aged, akik születésüknél but they go meghalnak. through the illness Tehát and death. nincs idejük megöregedni. Viszont keresztül mennek a betegségen és a halálon. And death and birth, it's for sure. A születés, a So it is betegség said és a that halál az biztos. the first example as the chick carried by a falcon, meaning like Az a big első bird. példa az When olyan, mint hogy a try to kismadárra, hunt amelyet a small elragadott a bird, héja. first they will Amikor capture. egy nagyobb When they madár capture vadászik the egy kis small madárra, bird, akkor először is elkapja. imagine how the small bird will feel. Amikor el van kapva a kismadár, akkor They will gondoljunk feel bele, hogy érzi fear, magát for a sure. kismadár. Félelmet fog Hopeless. érezni. Reménytelenséget. Under control. És azt So the fogja érezni, bird, hogy le van uralva. in olden days, now we have like a surgery for the baby, but anyway, Manapság the van procedure where the műtét a baby, szülésre, when they tries to take a birth, de the baby itself will feel the same like the chick carried off by a falcon. de akárhogy is a születés közben Discomfortness, azt fogja and so érezni forth. a Because csecsemő, hogy hasonlóan fogja the érezni magát a physical csecsemő, mint of amikor the baby is elragadják very a kis sensitive, madarat a héják. not like adult Kényelmet, flesh. It's félelmet very fog érezni. sensitive. So A that's babának why a bőre az for a nagyon-nagyon baby we try to have érzékeny, the nagyon softest puha, clothes to és carry, nem olyan, mint a because the baby felnőtteké. skin A and their bababőr body is not used to a move and so legpuhább, forth. legfinomabb dolgokat So tesszük the mindig, procedure when the baby comes hogy out, kényelmesen érezzék magunkat. it has so Hogy much kényelmesen pressure. érezzék magukat. Captured by a big Maga a bird folyamat, amikor so it is very megszületik strong a kind baba, of az nagyon nagy process nyomás for the alatt van. baby. Mint amikor megfogja egy So that is the birth. héja a kismadarat. And then we have the Szóval ez a születés. the suffering of aging. Utána pedig So it's basically aging. az öregedés szenvedése. It's like a mother camel losing her calf. So Erre a példa as az, we amikor az believe anyateve camel within the elveszti animal, a or kisterét. the mother Az have állatok caused tremendous kindness
állatvilágban compassion and loving minden towards their own anya child. az But szerető camel együttérzést mother érez has a extreme gyerek, a kis of it. bébi felé, de When they az started to anya teve lose az their extrém törődést érez baby, a rest of temetője their iránt. life they Amikor feel elvesztik lost. a babájukat, So in a életük way, végéig like elveszve loneliness érzik and so forth. magukat. So during the aging process, Egyedül létet we éreznek, lose our elhagyatottságot éreznek. best physical strength, energy, and so Az forth. It's more like öregedés loss. folyamata alatt And in elveszítjük a way, a fizikai we go erőnket, through our self-journey as a loneliness. és egyedül So haladunk that is the végig represent ezen of that. az úton. Ezt reprezentálja az anya Then the tevéje, third vagy az, suffering aki of elvesztette illnesses like a criminal thrown in the dungeon. orját. A harmadik So pedig a betegség this gyakran olyan akár a example, the börtönbe prisoner who is in the jail, bűnössé. who got prison Tehát az, through akit the government law by, let's say, börtönbe killing a vetettek, victim, mondjuk ölésért, an innocent person. So vagy when megölt they egy go ártatlan through embert, the prison in the jail, tehát they will have amikor first börtönbe thing, teszik, they're like a capture inside the először is prison. fogva vannak And there is tartva. hard possible to escape from that. Nagyon Even nehéz though you do menekülni escape, ebből. but you will remember Akárhogy is kijutsz belőle, you are being a criminal. So same as the disease, when you get ill, tehát akárhogy is the kijutsz a disease is börtönből, like de prison emlékezni fogsz rá. where you Hasonlóan, enter, amikor and lebetegszünk, your az whole hasonló, body will mint become amikor like a börtönbe disease, megyünk, hogy like a jail. az So even though egész you want to testünk escape, it's az very difficult. olyan, It's mint hogyha egy certain börtönné válna. bad illness. So it's like that kind of Nem example. tudunk szabadulni tőle, a példa az erre utal. And the death, so the fourth, the suffering of dying is És like a kept halál, dragged a out by negyedik. the executed. So it's A more like halálnak a gyötrelme pedig, mint a kivégzés deer elől menekülő emberé. being hunt. And Olyan let's ez, say mint amikor when a vadásznak deer egy is aware that őzet, there's a human being tried to kill. amikor az ősz And tudatába kerül, he's hogy egy sending ember his meg akarja animal, ölni, let's say a hunting dog, és after az ember the deer. ráreszti a So deer will vadászkutyákat run az őszre, as its best akkor futni with the fog fear, a legjobb erejéből, and his mental will be félelemmel, not stable, because és a mentalitás az sooner or nem lesz later, stabil. when he start to lose his energy, the Amikor hunter will elkezd come and catch the kimerülni, deer and kill. a vadász az So ott the lesz, fear és elkapja of és megöli. non-stop catching by someone is Tehát the a félelem, hogy represent mindig fél attól, hogy representing the impermanence. elkapja valaki. So Ez this is the reprezentálja a fourth here. mulandosság és a haláltól való félelmet. Each of these has 5 types of suffering. És ez a 4 szenvedés Since being 5 born féle szenvedést is foglal magában. accompanied by extreme pain, Tehát a by the születés suffering. So which is heves kísérő something fájdalmai that we miatt, can relate, a születés a which is kind of I mentioned a before. világra a születés Since a it világra plants the jövetel seed that szenvedésével it jár. grows and increase the Mivel affliction, bárki, aki but is megszületik, accompanied by előtette negative a zavaros tendencies. érzelmek magvait. We continue. Because old age, sickness and death Születés maga comes után you from vonhatja az being alacsonyabb born, sorba birth is the kerülést, basis mint of hogy for suffering. öregkor, betegség és halál követi. A Because születés a the szenvedés affliction alapja. gradually A develops zavaros and the érzelmek karma fokozatosan is accumulated. kibontakoznak, és Birth megkezdődik is a the cselekedetek halmozása. basis Így a for születés a zavaros the érzelmek afflictions. melegágya.
because it is pillanatnyiságból és impermanent, mulandóságból being a kifolyólag single pedig a moment, születésű birth velejárója a and pusztulással szembeni without control is the tehetetlenség. suffering. So basically, it's more like same thing. So Szóval when we have in Buddhist we do in Mayan and Buddhist we have a Mahayana the buddhizmusban 12 connections. van So we a do believe that 12 lánc as a human birth, szem. when the birth starts, Tehát not úgy birth tartjuk, hogy coming out from the mom's womb, az but emberi the moment születés you're formed as a human in the nem mom's womb, amikor kijön you are known to be a in the race méhből a of human. gyermek, hanem amikor bekerül a méhbe, akkor onnantól So kezdve while már az you emberi being in the human realm, rasszhoz you tartozik already gain the a seed of tudat. human, Tehát azzal of már, thinking, hogy positive and negative. belekerülsz a mélybe, azzal And it means that már you already megvan az have emberi létnek a magva, a pozitív the és a negatív seed gondolkodás, ami az emberi léthez where tartozik. you can able to create anger, Tehát jealousy, megvan a mag, hatred, hogy and as fölmerüljön well a as harag, a vágy, az irigység, gyűlölet. and when the body is formed, you already begin to have the cause to suffer because you have the physical form. Ahogy a test, mire a And test of az course, since there is a birth, megformálódik, addigra már there is a megvan az death. ok a szenvedésre, a So in lévén a a way, test. just having a És birth lévén születünk, already az means maga that you're után already vonja a seated halált. Tehát az to have önmaga a születés, a magja a halálnak. death and afflictions, negative A tendency, you already have the zavaró cause for érzelmek, that. a negatív tendenciák, ezekre mind, So it's like you already ezeknek have the mind megvan az door oka. gate open for that. Tehát nyitva vannak ezekre a kapuk. So it's just kind of making us aware that is true. As a human being, Ez pusztán, taking birth as a human, ez a you have the, of course, tudatunkra it depends on hozza, vagy the tudomásunkra hozza a helyzetünket. causing condition. Hát nyilván minden Like az okok és mentally a disorder, physical körülményektől disorder, függ. that is different case. A Other mentális than that, you have fogyatékosság, fizikai fogyatékosság, the power azon to túl gain negative things, megvan positive az things, erőnk, hogy and negatív all those things. So you dolgokat already have the power halmozzunk, of it. pozitív dolgokat So halmozzunk, the birth már represents megvan that. az erőnk erre, megvan a hatalmunk erre. A születés ezt reprezentálja. And then the second, aging is suffering due to the 5 factors. És a következő az öregedés 5 szenvedése. Fading of the complexion. Az öregedés szenvedései alatt értendő az arcszín elhalványodása, a test hanyatlása, az életerő szertefoszlása, az érzékek gyengülése és a vagyoni helyzet So this is romlása. part of the aging. Ezek az öregedés So that I részei. think so we can relate to. Ezekhez szerintem tudunk kapcsolódni. And the Nem most hiszem, hogy important part ezt to see whether magyarázni it's kell. true or not. A legfontosabb, hogy lássuk, hogy While ez you are igaz vagy nem. meditating Hogy or amikor during the session, meditálunk right? As these are the key az points, ülésünk alatt, whether hogy it is true or lévén not. ezek a kulcspontok, Whether one vizsgáljuk, can able hogy to go ezek through igazak this, vagy nem. yes or no, or we have gone or not. Ezeken már keresztül mentünk-e, vagy nem? And Ezeken try to see keresztül whether kell that is menni, a vagy nem? suffering or not. És lássuk azt is, hogy vizsgáljuk, hogy ez Then we go szenvedés-e, through avagy the nem-e. third, illness is suffering. És a betegség 5 szenvedése.
Physical and mental discomfort increase. The body A naturally betegség changes. szenvedései alatt There is no értendő a ability to enjoy kilátástalanság pleasure és dreams. aggodalom One is érzetének forced to növekedés, rely a on test unpleasant things. természetéből adódó The változások, loss of a life kellemes dolgok choices. élvezetére való képtelenség, So az, this is hogy part of muszáj arra the hagyatkozni, ami five kellemetlen, types és of az the élet illness. elveszítésének közelette. Ez a betegséghez tartozó 5 szenvedés. So, physical and mental disorder increase. So this is part of the Fizikai és mentális illness, kényelmetlenség növekedik. and the body naturally changes with the A aging test and with the természetesen illness, for változik sure. az There is no öregedéssel, és a ability to betegséget enjoy pleasant things, igazán of course. képtelenek vagyunk When you're élvezni physical and kellemes mentally dolgokat. ill, Hát igen. then there's Amikor fizikailag vagy mentálisan betegek vagyunk, akkor enjoyment on those nincs things. terünk, hogy And élvezzünk one is dolgokat. forced to rely on unpleasant things, which is Tehát és hogy a negyedik, hogy a good sounds. So here, Tehát a negyedik az, hogy muszáj arra hagyatkozni, ami kellemetlen. so one is forced to rely on unpleasant things. Of course, sure. When you're going through, amikor betegek let's vagyunk, say, természetesen. pain, you have to take something which is Tehát good for amikor your health, fájdalmat but not tapasztalunk, good for akkor your taste. muszáj olyat For fogyasztanunk, ami everything. jót So tesz az in a way, egészségünknek. so you have to go Ez through many általában unpleasant. ez Those are általában the nem jó ízű. So És those are the rengeteg 5 kellemetlen quality dolgon types. keresztül And menünk ilyen so the helyzetben. fourth, that is accompanied by loss of positions, loss of power, És loss akkor of a fame, halál 5 szenvedése. and A also halál the szenvedése alatt loss értendő of elválás a vagyontól, one's body, hatalomtól, intense kísérőktől feeling és of mental barátoktól, discomfort. sőt, még saját testünktől is, és heves kínok. Yes, so mainly when we talk about loss, mainly it means Amikor separation. tehát During the death. elválás értünk And there is a no benefit of szövegben. having possession, power, friends, and associates, even one's own body after death. So that's for És sure. hogy ebben a helyzetben So in nincsen that way, haszna ezeknek a we dolgoknak, amiktől should understand elválunk. that no matter how much we go through, Meg accumulate, kell, things are ebben a something that don't példában azt change, érdemes which are the megérteni, 5 types of the death. hogy nem számít, hogy miből mennyit So that halmozunk, we a should be halálnak ez az aware. 5 szenvedése, az nem változik. So that we have to know that Tehát ezzel fontos tisztában something lenni. is temporary, cannot be Valami, continue ami after that. átmeneti, az nem tud folytatódni And those a halál four után. officially the four suffering of human realm. Ez a So 4 then we szenvedés continue az ember világ though we hivatalos misdeeds, szenvedése. suffering and slander and undergo great Továbbá, difficulty to a acquire szenvedés, food, hogy nem wealth, találjuk meg, amit reputation, keresünk. and so Bár forth, oly keményen things do not küzdünk érte, hogy turn nem out törődünk as a we wish. sérüléssel, szenvedéssel This és is the rossz suffering hiszemű of not szóbeszéddel, getting what you aminek seek. másokat kitesszünk, nem So jutunk a from hőn here, óhajtott ételhez, we pénzhez vagy have dicsőséghez. Így third szenvedünk, mivel nem type találjuk of meg, amit keresünk. suffering of human. The one is the suffering of not getting what you seek. Tehát ez a szenvedés, hogy nem And találjuk meg, amit keresünk, és hogy van továbbá ez az the 1, second is 2, 3, the suffering of not 4, keeping what you have. 4 további szenvedés. Tehát az első, hogy nem találjuk meg, amit keresünk, a második, hogy nem tarthatjuk meg azt, amink van.
And the suffering of being separated from what A is következő pedig, dear. hogy meg kell válnunk attól, ami kedves. And the suffering of encountering what we do not want. És a következő, hogy a szenvedés, hogy nem kívánatos dolgokkal találkozunk. Ez a további 4 kulcspont. Ezeken fogunk most végigmenni. So as we go through in life, very hardship in order to gain wealth, fame, Tehát keményen küzd. and so forth, as the worldly life, business, or new kind of work. And there is a chance that things are not going accordingly what we plan. Megvan az esély, So hogy that a dolgok azok nem úgy is alakulnak, a big kind of a problematic in a human life when they are going to such big responsible. Amikor nagy So in that way, when it doesn't kind of ezek a go through one's wish tehát amikor nem according to one's plan, szerint, vagy then it tervünk ends szerint up alakul wasting valami, your whole energy akkor and all az your egész precious energiákat, time amit ebbe and effort beletettünk, and az so forth. mind elvész. And És a this is drága something időnk that és very common to erőfeszítéseink have in a mind human hiába life. valóak. Ez And valami, time ami to time nagyon we have to go gyakori az through emberi this. életben. Néha And muszáj ezen így but keresztül menni. what we should understand that this is part of suffering as being human. De So amit fontos when you megértenünk do the ezzel session of kapcsolatban, hogy ez az meditation of emberi szenvedésnek force a of samsara, része, ez especially a when it része comes to az emberi human realm, létezésnek. try Amit to ebből see fontos this suffering belevinnünk a as part of gyakorlásunkban, hogy human amikor realm. elmélkedünk a szamszára szenvedésein, akkor And then próbáljuk the second nézni az emberi we szenvedéseket, fear mint the része arrival az of enemies and embervilágnak. thieves. That those more powerful will take our possession, tolvajtól vagy wearing erőszakos the rabszolgaktól stars fenyegetve, as amikor head and the fejfedőnek first már csak a footboots, csillagok, lábbeilinek because pedig a also tér ourselves marad, with a túl sok too munkától many kimerülve activities and aggodalmak work. közt, hogy vajon meg tudjuk-e védeni azokat, akikért felelősséget vállaltunk, és nyugtalankodva, hát ha ellenségeink nem nyerik el méltó büntetésüket, így szenvedünk, mivel nem tarthatjuk meg, amink van. So here is something that the suffering of the suffering Tehát of ez a szenvedés, ez ahhoz kapcsolódik, hogy ugyan tulajdonunkban, birtokunkban van more valami, like de azt nem tudjuk élvezni. suffering of something that you have but not able to enjoy it. Tehát itt fontos látni, hogy ugyan van So in here családunk, they say vagy van munkánk, vagyonunk, it's more like we have hírnevünk, to akármink, see as a even though dolgok, amiket one birtokolunk, has elegek, job, akárhogy is wealth, hiába birtokoljuk fame, ezeket a dolgokat, whatever the things you have as enough. akármi, But even though you have those there's a wealth, fame whatsoever, but as a human tapasztalunk, hogy we have valaki the jön és elveszi a fear vagyonunkat.
hogy ez a félelem. Even though the joy will not able to be filled joy hogy valaki of having a fear of someone might gonna steal a our javaimat, wealth. valaki elveszi a munkámat, And félelem people might gonna take my possession or job. főnökömtől félelem, Fear from our boss, fear from our senior, munkatársamtól, aki fear from our nem túl friends őszinte, who vagy is barátomtól, aki not nem túl very much őszinte. true, and so forth like that. So Hát in ez a a rész az way, arra utal, hogy ugyan emberek vagyunk, alszunk éjszaka, we dolgozunk, have these éjszaka, phrases start as a dolgozunk head, nappal. which A means manapság az even újkorban ez though néha as a fordítva van, hogy human nappal alszunk és éjszaka we sleep dolgozunk. during the night time, we work during daytime. In the modern day, it's opposite Akárhogy is, sometimes. az emberek dolgoznak és éjszaka But alszanak. anyway, Dolgoznak a hírnévért, vagyonért, people vagy valami célért, work amit hajszolnak. even though it's Mindent not time to csinálnak. sleep. Csak For is, fame, hogy for wealth, for megvan, hogy van idejük, for a amit purpose tudnak what they want to do. tölteni nem munkával, mégis And they, even munkával though töltik, rengeteg the time where erőfeszítést they don't have tesznek, to és work, they start to work elérni a céljukat, so much de kind of they put effort, energy, mégis and they try nem to receive kielégíteni those results magukat, of fame mert and túl wealth sok and so forth, félelem but still vagy not able to versenyszellem satisfy tapasztalnak, és félnek and attól, hogy feel comfort elvesztik because of azt, having amiük van, too much és fear of competition hiába or szereznek something meg related with bármit, anything that fear of losing it. nincsen, nem tapasztalnak So this is something állandó that a suffering kényelmet, where folyamatos there's no kényelmetlenség nélkül. permanent joy without any discomfortness. So this is the sixth. Következő pedig And then szenvedés, hogy meg kell válnunk attól, ami we have the kedves. seventh. Fontos személyek, úgy, mint szülők, testvérek, Suffering or szolgálók, being separated tanítványok, from what stb. Elvesztése, is a vagyoni és hatalmi helyzet romlása, We nagy worry about összegű being pénz separated from elvesztése, félelem a people from whom we rágalomtól, cannot amelynek bear to ártó be parted, cselekedeteink, vagy mások such irigysége miatt vetjük as ki magunkat. parents, siblings, Így szenvedünk, mivel meg kell válnunk associated attól, or ami students. kedves. We fear losing power and position. We worry about losing our value, making mistakes, being stunted by the injury, and so forth. This is the suffering of being separated from what is dear. Tehát időt, tehát a So as a családon túl for sure, vagyunk választva. time to time with the wealth, A hír, we start to get vagyonnal és a separate from the hírnévvel family, néha having a two-side of family apart. And with the wealth and fame, sometimes there is being hogy such as néha being enemy az within the master anyagiak and azok student, ellenségét teszik a tanítványt és a mestert, ezt nem értem. which is very kind in the very beginning. And time to time, when we come to a point where we are weak Tehát a vagyon from being wealthy birtoklását követi and from being az elszegényedés, vagy power, a hatalom having power. birtoklását követi a And in a way, hatalom nélküliség we és a start kiszolgáltatottság. to lose Ér minket mindenféle kritika a társadalomból. so in a way, we get many criticize from the social Ezek society. hoznak bennünk létre, és And from that, it creates more kind of fear and discomfortness. So those are known to be ez a szenvedés,
being separated from people who Tehát ez we a szenvedés, amikor el cannot vagyunk bear. választva a kedves emberektől, számunkra kedves emberektől. And so Amikor ezen these are very good meditálunk, akkor kind of points ez where nem arra utal, hogy erre we should egyszerűen kell meditate figyelnünk on erre time a to time. gondolatra, hanem ez inkább When I say az meditate, it elmélkedés, doesn't have to a be tudatnak a a művelése, single mind pointed elmélkedünk meditation, but ezeken it's more like a contemplating on that gondolatokon. and reciting those phrases again and again. Következő And then a szenvedés, hogy nem kívánatos I think dolgokkal it's the eighth. találkozunk, There is the suffering betegséggel, of veszélyes jelenségekkel, incurring what we igazságszolgáltatással, do not gyilkossal, rossz want, hívvel, illness gonosz and szóbeszéddel, enemies, segítségnyújtásért, lawsuit, büntetést kapunk, punishment by lustasszolgáink deterrent, vannak, és így tovább, így murderers, szenvedünk, being amikor nem gossip and kívánatos slander, dolgokkal harmed, találkozunk. return for help, Ez pleasures, arra utal, fear, and so amikor forth. találkozunk a szenvedéssel, vagy a kényelmetlenséggel. So this is something that when we approach Amikor something betegségen megyünk which is keresztül, discomfortness, known as a suffering. So when we come to amikor such as megbüntet go minket through az állam, illness, when we approach illness, which actually means, so when we go through punishment from the law of government by acting amikor mondjuk az igazságszolgáltatás eagerly megbüntet minket, to the law, or and so forth. vagy egy olyan helyzetben And találjuk magunkat, time to time when we come to a situation, even the dear ones becomes enemy, barátunk the one you ellenségé help válik, and the one you és care the most, hálátlan a segítségért, they amit korábban repaying nyújtottunk us neki. one as being Ezek olyan ungrateful. körülmények, amik And those fölmerülnek are the az ember circumstances világban. which will Ezek a lehetőségei is happening in the human realms, szenvedésnek, so that those most are eddig the keresztül mentünk. possibilities of the humans suffering. So Tehát till keresztül here we mentünk have gone through the magán the main a of the világoknak a four. szenvedésén, és az emberi The létnek later a four are also négy something that szenvedésén, és a is további possibility. négy szenvedésen. So it is so those four till here. Az ezt követő The fourth of részek, samsara azok ends. tanácsok, And from hogy here tudatába onwards, kerüljünk, it's more like self hogy hogyan kerüljünk tudatába a szenvedésnek. advice. Tehát tovább a szenvedés álomtípusa, amely az összes létkörbeli lényre jellemző. So we continue. In Röviden az brief, alsó there is birodalmak the lényei suffering által of tapasztalt suffering, szenvedés, és a illness, betegségek slander, and so fájdalmai, rossz forth in hangulat, the three szobaszéd, lower stb., realms, and aminek az among istenek, God emberek and vannak humans. kitéve. The suffering of change, Ezekből áll a szenvedés temporary szenvedése. pleasures such as life, A possession, változás calm, szenvedése, amikor bőség és unbreathing, nyugalom vesz körül and so bennünket, forth, az that élet seems nagyon to be kellemesnek tűnik, de a pleasurable yet mulandóság miatt hamarosan bekezdent a változás szenvedése. transcend. And Minden there is the feltételhez suffering kötött of létszenvedése, a formation, szenvedés the five fent említett két típusa azon alapul, hogy az öt grades of the halmaz grasping összeáll. that are the Ez basis a of minden continue for feltételhez kötött létben the ott rejlő other two szenvedés. suffering. Ez a három szenvedés, So amit till here, most olvastunk, they mentioned three suffering, which is the az definition első of tanításához, the truth of a nemes suffering. négy igazságához kapcsolódik, azon belül is a szenvedés igazságához. I think all the Buddhists are very well known. The first teaching of the Buddha is A the nemes form of négy the truth. igazságában van ugye a szenvedésnek az igazsága. So amikor a within the form szenvedés of the truth, igazságáról beszélt, akkor három there's részre a truth of osztotta suffering which he a have szenvedést, és itt taught. van ez a három rész. Ez So when he talk about truth of suffering, három he rész, made it tehát in a mind a part hat of világ three
which is súlyba here. van ezzel a háromféle It means that szenvedéssel. all the 6 realms are part of the 3 sufferings. Az 5 halmaz All the suffering of the 3 realms az arise 5 because of the halmazban 5 támasztva a lelke categories. kialakul a három So világ sokféle nowhere you szenvedése. might Így be nem born in milyen magas vagy samsara, alacsony sorba high születünk, or low. nem kerülhetjük el a létkör That's természetét, again the amely nature of maga the a 3 szenvedés sufferings. három So típusa. this mainly describes the 3 sufferings. Még ha boldognak is tűnik életünk, és egészséges testtel, házzal, pénzzel, barátokkal és szolgálókkal rendelkezünk, mindez pusztán szenvedés áruhában. Therefore, even Olyan, mint whatever seems to az be temporary happiness or ember, prosperity, mint az your undorodó home, embernek body, felajánlott possession, étel, vagy friends, a hóhér and lakomája az associated elítélt. is only suffering welling up. Fordítsunk hátat a Thus, sóvárgásnak. it should Írtsuk ki revolt you deeply like gyökerestől a the food ragaszkodás. Számoljuk offered fel a to an feltételhez persons kötött lét or the feast utáni an vágyak executioner alapjaitól gives kezdve. a Elmékedjünk prisoner a megszabadulás óriási condemned to áldását. die. Ez az Cut your ellenkezője ties from annak, their roots, a destroy létkör desire from tökéletlenségére its gondolunk. foundation. You must Azután contemplate alkalmazzuk how igyekezettel extremely a valuable the megvilágosodás benefit of elérésének liberation. módszereit. The opposite of those defects are devoted yourself to the mean of for attaining enlightenment. So Elnézést az olvasásom miatt. Számomra nagyon apology if I'm nehéz reading wrong. az angolul olvasni. Fiatalon nem volt angol tanárom, For me, és English is very tough. olvasni angolul olyan, mintha vizsgáznom kellene. I have no actually English teacher in my youth, so for me, reading English is giving examination. Tehát So, egészen eddig, so we will most continue. a bizonyosság fáklyája a 48. oldalá a végére értünk. So till here, A gyakorlónak fontos, hogy so it's important keresztül menjenek a tudat ilyen jellegű practitioner képzésén. to go through those mind training. Azok, akik nem képzik a tudatukat, And és because one próbálnak bármiféle gyakorlatot vagy haven't trained their rituálot mind and try to végezni, adapt tehát any kind az of, a nem let's say, képzett tudat practice mentalitásának a or részévé ritual, válik. Tehát vegyük például a it becomes gyakorlat part of az egy that forma, mint egy ház. a Az mentality. alap, a háznak az alapja az a tudatunk. Let's say the practice is a form. Let's say like a Hogyha a house. spirituális The foundation útnak is az your mind. alapja If az one egy szamszárikus vagy egy plans világi the szándék, foundation of spiritual path with és erre építünk samsaric, gyakorlatot, or one could say rituálékat, worldly kind of vagy bármiféle gyakorlatot, intention, and building annak up, ellenére, hogy a let's say, megjelenés practice kívülről az and hasonlítani doing fog egy rituals gyakorlónak a megjelenésére, or any kind of practice we do, even though the appearance from outside might look like a mégis similar to a végeredmény az nem being lesz practitioner, különböző a valódi szándékunktól. but in the end, it ends up Tehát as your maga a gyakorlat, true ez intention. legyen fizikai, tehát a nagy lelkűségnek a gyakorlása, So that, a fegyelemnek a gyakorlása, The a practice türelemnek a itself, gyakorlása, a lelkes whether it's erőfeszítés, physical, és a többi. by Hogyha ezekhez a generous gyakorlatokhoz or a keeping tudat, discipline, az alap, az nem tiszta, let's say having patience akkor and diligence and so minden forth. rosszul fog végződni. But if the mind, the foundation is not positive Tehát or ez pure,
hihetetlenül then fontos, everything hogy ends az up megfelelő motivációt So megalapozzuk. it is very Megfelelő alapot, az a important that we should megfelelő have motivációt a megalapozzuk. Ezért megyünk basic végig foundation a built up with the right tudat motivation and intention. So this is képzésének why we have gone ezen through the 4 4 mind módján, training. So ami that is very ezt important követi, as a beginner. az a következtetés vagy tanács. A 49. oldalon folytatódik. A So then 4 we általános continue. alapgyakorlat többnyire So megtalálható here a is megvilágosodás more like fokozatos advice. ösvényének minden Generally, megmutatásában. these 4 ordinary preliminaries are Változat found Atisa rendszerén in alapul, all the amely a graduate dharma instruction, gyakorlók but három this is the típusának previous fokozatos ösvénye Kampopa's néven ismert. supplement Ezt to dolgozta Atisha's ki Nyame stage of the Dakpo, path aki of the 3 egybeolvasztotta types of a individuals. Kadampa és So a it's Mahamudra known as rendszer két Kyusun áramlatát. Yelamrin. Ezt már említettem a tanításnak a kezdetén. So I think I mentioned this in the very beginning of the yesterday of the 3 individuals. Tudatképzése a Nöndróban az a Types of Atisától jön. individuals. So the Egybeolvasztotta a mind Kadampa és a training of the Mahamudra Nundro is mainly coming from the áramvonalakat. Atisha, emerging the stream Kambopa of the Kadamba and hozzávette Mahamudra into one. So a during the Kambopa, Mahamudrát és he a tantrikus átadásokat added Atisha the Mahamudra of Milarepa, the tantric tudatképzéséhez. enlightened doctrine, Alapvetően a kagyuban together with the mind training of általánosan Atisha. So nagyon since fontos then, a tudatképzése. in Kamakaju, Általánosan individually, a kagyuban. generally in Kaju, Azok, the akik mind training is very akarnak important. részt venni a Vajrayana We tantrikus in Kaju order, mindig az a for tanács, hogy those a who wants to tudatképzésével engage kezdjék el with az the útjukat. Vajrayana tantric practices, they need Ez to, az they are ok, always advised ahogyan to begin with the mind training. a tudat So in that way, so this is the művelése az reason bekerült a vonalba. Nem where we arról van get szó, the hogy a influence of having Vajrayánában mind training. nincsenek ilyen gyakorlatok. It's not like Vajrayana doesn't have mind Ahhoz is training at all. tartoznak ilyen It jellegű has, gyakorlatok, since de the hogy Buddhism ezek a logikus teaching itself is pontok mind training. az Atisha But tradíciójából, the ezek jobban logical point of kapcsolódnak a view related with sutra the sutra logikus is more with pontjaihoz. the Atisha lineage. So in that way, where we are practicing Tehát Hondo is also a nice bodhisattva útjának a if we gyakorlata can able to practice the pontos, 37 practice of a tudat 7 pontos Bodhisattva, képzése. or Ezek the mind nagyon 7 point of hasznosak, de mind hogy training a tudatunkat főleg and abban so forth képezzük, hogy related a with the mind training. világéletet, So hogy a that is világéletről okay, lemondjuk. but mainly mind training towards renouncing the worldly life. Ha nem alkalmazzuk e négyet álhatatosan, tehát folytatva a kommentát, ha nem alkalmazzuk e négyet álhatatosan a meditáció gyakorlatok If you do megalapozása not helyett, apply some akkor a fortitude to 8 this világi 4, dolgot then all erősítjük your majd. meditation on the Hogyha main a practice will tudatunk only az nincsen serve to megerősítve reinforce ezekkel az elkészítő the 8 gyakorlatokkal, akkor a worldly concepts, so végére that a oneness mind is szamszárikus not gyakorlatokat set up with the pure fogunk végezni. intention, it ends up, the Ahogyan practice will folytatjuk, ends az up to egész the dharma samsaric gyökere az, hogy practice. jelen életünk törekvéseit szellemünkben elhagyjuk. As we continue, the root of all dharma is giving up on this life. But Ez egy nagyon fontos idézet, amire emlékezzünk el. A dharma gyökere az, hogy szellemünkben feladjuk ezt az életet. Ugye a szó szerint, amit Jamgon Kongtrul mondott, hogy a dharma gyökere az, hogy feladjuk ezt az életet. Ez nem csak a kolostori szerzetesekre alkalmazható, ez minden gyakorlóra így van. Mit jelent az, hogy feladjuk ezt az életet? Ez azt jelenti, hogy what does it mean as giving up on this elfogadjuk life? azt, hogy ez az élet változásokkal és szenvedéssel It jár. means that one Elfogadjuk, should hogy accept nincsen of tökéletes, this life having állandó changes, stabilitás. suffering.
Ez valami, there is amivel no tisztában kell lennünk. Ezzel minden perfection gyakorlónak tisztába kéne permanent lennie. as A stable. feladás abban az So értelemben, this is something that we should be aware. All practitioners should be aware of it. And az, giving hogy up in the az sense that energiánkat olyan módon so we have használjuk to fel, hogy have the nem a setup világi of our életen energy, múlunk, not to depend ourselves hogy nem, for the worldly life. nem függünk When we say a giving up világi on this life, it körülményektől. refers to worldly life. Élő lényként az Don't életünk addig depend tart, amíg yourself meg on nem the halunk. Tehát worldly, szükségünk temporary van dolgokra, As a szükségünk van living being, you munkára. have to Ez nem azt continue jelenti, your hogy life till death. az életünk So you hátralévő have to részében rely az on erdőben kell meditálnunk. accessories Ez nem erre as utal, ez job. arra utal, hogy az This életünket doesn't mean that you have to live azt like rest of your life ne at the a forest to világi meditate, and it's not like that. dolgokra But it's more alapozzuk. like one should not Fókuszáljunk depend az your own igaz life on lényekre, the worldly amik life. tartósak Don't waste és it. időtlenek. Ezek Focus on the true bölcsesség, fact, which is tudás, more stable and more lasting, iskolázottság. which is known to be Ezek wisdom, olyan dolgok, knowledge, amik education. megértést So hoznak, those és are bölcsebbé teszik a tudatunkat. something that Ezekre a dolgokra gain alapozzunk, your ezekre a dolgokra fókuszáljunk. understanding, and that will Hogyan create folytatjuk a your mind kommentárt? more wiser. So those are the things that we have to Mindez focus on. idáig azonban egyik lelki gyakorlatunk sem And számolta then, felragaszkodásunkat if we jelen continue, életünkhöz. Elménk nem but these fordult el a days no Dharma vágytól, nem practitioners adtuk fel serve the best to this sóvárgásunkat, a life. rokonok, barátok, We do kísérők not és turn our mind szolgálók away után from a desire. legkisebb mértékben sem We have not hordásztunk, abandoned még az attachment étel, to ruha relatives, és friends, társalgás után érzett associates, and vágyunkat sem. servants. We have Elhibáztuk not az erényes cselekvés lényegét. relinquished Létáramunk even rossz the irányba halad. slightest desire for food, Gyakorlásunknál nem azt clothing, vesszük and fontolóra, hogy reputation. mennyire Those are gyengítette meg a spiritual zavaros practice. érzelmeinket, It's not csupán a ráfordított hónapok és évek számát effective, nézzük. and our beings are contrary to the Dharma. So we continue. Mások hibáit We do not vizsgáljuk, consider whether the nem affliction a have sajátunkat. diminished Büszkék or vagyunk not minden since we jó started practicing Dharma, tulajdonságunkra. but count the months and years we have Gondolataink practiced in elvesznek state. az Rather afféle than examining jelentéktelen our own dolgokba, force, mint we a jó examine the hírünk force of és others. élvezeteink. We become Hiába való fecsegésbe consistent merülünk. about Azt even the képzeljük, smallest quality. Our egyesítettük a minds vallásos falls és under világi the sway törekvéseket, of holott personal gain, céljaink egyike respect, sem and valósult distractions. meg. There are many pointless Kezdettől conversation fogva and things to soha do. sem jutott We eszünkbe think a we have mulandóság. indicated Így the Dharma we úttalan practice with the world, gondolatvilágunk but a do not markában accomplish tartott a bennünket. single one of our aims. The reason is that we have Ezek not remember impermanence, so we have tanácsok become a számunkra, ezekkel nincs complacent. tovább magyarázni. So I think this is more self-aware. Sunk So I a will not magasztos explain trikunk this more. azt mondta, Continue. hogy a 4 The általános victorious alapgyakorlat trikung, mélyebb értelmű, which is known mint to a be Bahamudra tényleges gyakorlat. Chopajikten Sumka, said the preliminaries are even more profound than the main practice. So Ebből when it következik says az, hogy preliminary hasznosabb practice, mainly refers to the beillesztenünk mind a 4 training. alapgondolatot létáramunkba, még ha csak kismértékben is, mint a 4 tantra jelenleg Those it would használatos összes seem far recitációját és better to develop meditációját those 4 preliminaries in our végezzünk. beings, even the slightest bit, than say we have completed the approach A tantra and 4 osztálya a accomplishment of the 4 Vajrayánában class of Tantra. a 4 különböző So the 4 joga class of Tantra osztályra oszthatók a tantrák, ez erre utal. A in 4 tantra az erre Vajrayana, utal. we Az do have összes 4 different Vajrayana gyakorlat class or a schools of kifejlesztő different yogas, fázissal és a beavasztó and fázissal that refers to that. operál. And
all of the Vajrayana practice starts with the creation state and completion state. Hogy ez, So for that, tehát, hogy el tudjuk kezdeni a it's kifejlesztő important fázist, nagyon tiszta, pozitív, megalapozottságra van szükség. A tiszta szándék, pozitív szándéknak pure ott foundation kell to start lennie. with the creation Ahhoz, hogy a tiszta, pozitív szándék az ott state. legyen, a So for tudatképzéshez that, elengedhetetlen. the pure intention, the positive intention should be there. So for that, mind training is very, Az egyén, aki nem teljes szívvel gyakorolja a dharmát, egyszerre csapja be önmagát és practicing másokat, dharma while letting our elfecsérelve mind emberi remain életet. ordinary Röviden, only fools ha nem ourselves határozzuk el, hogy and elhagyjuk a others létkörét, and waste bármilyen this life. meditáció, amit egy elvonulásban In végzünk, short, nem if halmozva you do egyebet, not mint give ürüléket raise to egy some oldalban. degrees Gondoljunk tehát a of létkör renunciation, szenvedéseire és a halál all your időpontjának meditation will bizonytalanságára. amount to no Azután more than a pile of manna bármennyire on is mountainside. sokfélék legyenek a So reflect on the suffering of a samsara bennünket and foglalkoztató the ügyek, uncertainty of the szűkítsük kind le of őket. death, and focus on the meditation. Meditate as much as you can. So this is the way how we should Ez see arra our utal, hogy intention. a szándékunk So it should az be more a towards lemondással legyen related with the kapcsolatban, és erre alapoz. renunciation. A lemondás az nem azt So jelenti, hogy fizikailag renunciation is not feladunk like mindent. giving up A nagy mahasziddák és physically, jogik, ők nem but all the szerzetesek voltak, great Mahasiddha, hanem even though családosok, the yogi and házzal, és annak ellenére, let's hogy say volt those they are családjuk, és not monk, hétköznapi but életstílust, they are a vagy family életvitelt folytattak. A householder. mentalitásuk az nagyon But is even though they a have family lemondásban gyökerezett. ordinary lifestyle as human being, Tehát ez azt jelenti, but their hogy mental tudatában vannak have hogy a samsára az renunciation, átmeneti, which means that they és are a already megszabadulás az, amire érdemes támaszkodni. aware that samsara is Hogyha temporary. And egy egyén ígéretet the tesz liberation is something that one maga felé, should rely és on. dedikálja magát, hogy If a mától person has spirituális életet élek. promise, dedication to oneself, promising that Akárhogy today is onwards, dolgozom, I will live és a bejárok a spiritual munkába, life, fenntartom a családot, even though I go through physically de work, job, carrying out like keeping up the family dedikálom and so forth. önmagam, But hogy I will megszabadulást érjek el, dedicate hogyha ez myself a to have tudatállapotom. salvation spiritually. Nem hagyjuk, hogy So if a one have tudatunk this az kind a of materialista mindset életre and hagyatkozzon, kind és of arra alapuljon, akkor ez not maga a not lemondás. letting Ennél yourself nincs jobb dependent on lemondás. the materialistic life. So that is known as A renunciation. szerzetesek There is no better than renunciation megváltoztatják than that. So the monk a környezetüket. are putting and making a change environment. But one De hogyha already set up, then it is the same like így alapozunk az living életünket, as akkor mindegy, hogy spiritual szerzetesek vagyunk-e, monk vagy or nem. non, what kind of Az life életünk you az olyan live. lesz, mint az. But even though Hogyha elmegyünk when you elvonulásba a go to a hegyre, forest és to a meditate, but when you're tudatállapot not az nem renounced from your a mind, lemondás alapszik, akkor so even though hiába you nézünk become a úgy, monastic nem vagyunk lifehood, szerzetesek, se you're gyakorlók. not really a monk, not a spiritual Akárhogy person. is nézünk ki, a So basically, most tudatállapot important az, part, ami a the mindset, meghatározó. A whether tudatállapot legyen renunciation, az első, és where does abban it come from? azt It comes helyezzük from the megfelelő mindset. alapokra, és So a the megjelenés az basic csak egy thing, the másodlagos mindset should be there. Then the next step will azt be mondják, hogy appearance. annak So hite, in that aki way, elindult a that is belső very ösvényen, important. meggyengül, ha már akadályokat So we gördít az continue. útjában. A tanító
vagy szellemi It is said that barátaink when you begin hibáinak to vizsgálata practice the például Dharma, the már a Mara ölelésének creates jele. obstacles and Ilyen személy a your legtöbb faith dharma in gyakorlóban súlyos hibákat kell diminish. felfedezni, közönséges Since what being emberekkel társul, nem törődik possessed a by the tanítások Maras includes perceiving fáradhatatlan faults in your alkalmazásával, spiritual friends kielégítik a világi and örömök, Guru, és perceiving hiányzik faults belőle a in három Dharma drágaság practitioners iránti in odaadás és general, tisztelet. associating with the ordinary friends, Ilyen ember losing diligence elmélkedjen in a your guru practice, és a három enduring drágaság jó in tulajdonságain, és sensory tanulja meg pleasures, tisztának látni and a having dharma no gyakorlókat. devotion to the three jewels. Ha Thus, you should észrevesszük mások rossz tulajdonságait, contemplate az the annak a jele, qualities hogy of the saját Guru and the three cselekedeteink jewels and voltak develop your tisztátalanok. perception of Ez other éppen Dharma olyan practitioners. a saját piszkos arcunkat Seeing látni a another tükörben. person as bad is a Ne sign of your társuljunk own közönséges impure emberekkel, karma. és ne figyeljük Remember arra, amit that mondanak. analogy Emlékezzünk a világi örömök tökéletlenségére. seeing your Általában dreamy face in mirror. Do not keep company Tehát with the ordinary people. Do not heed their words. Reflect on the defects of sensory pleasure. So it is important as a emberként life. mindig vannak társaink. Születésünktől kezdve anyánk, You have to, társunk. as a human, we are always Ahogyan accompanied keresztül by megyünk a someone. változó korokon, Since birth, we have mennek a company from barátok, our mother. és a többi, a munka, And when we go akkor through lesznek barátaink a ages, munkából, és we a go through többi. our friends, relatives, and Amikor when we go megállapodunk through the egy age of partnerrel, adulthood, we akkor go pedig through ő a társ. job, when we have friends from the job, work friend, and so forth. So when people Az get settled életünk with az a partner, kapcsolódik so they have like someone. valakihez. So De fontos, your hogy life jó somehow energia connected with somebody, legyen but it is az important to emberekkel, have akikkel körülveszünk magunkat. good energy from A the friends you Bodhisattva are 37 surrounded. gyakorlatában az egyik pont, hogy So olyan it is said that in the társaságot 37 tartsunk practice of magunk Bodhisattva körül, that it is akik important az erényre inspirálnak to keep minket, on és with the a friends who give pozitivitást you hozzák föl virtue, a tudatunkban. make you more positive physically, mentally. And those who brings negative negative connections És hogy azok, akik and discomfort, kellemetlenség érzetét, negativitást are hoznak föl a tudatunkban, those are ők nem jó not társak. a good company. And so Általában way, véve, ha it nincs is hitünk, important. nem fejlesztünk ki So- erényes tulajdonságokat. Ennél fogva a hit minden dharma gyakorlás So we előfeltétele. continue. Bár sokféle In hit general, létezik, a without három faith, no drágaság positive iránti mély bizalom és qualities őszinte at all tisztelet will arise. So valamennyiben benne faith foglalkozik. must precede all Az Dharma élet practice. és a halál There are many types of faith, but conviction and heartfelt dedication encompass them az all. élet és a halál, a betegségek, démonok és balesetek Conditions viszontagságainak that produce tapasztalata, faith továbbá a nagy the mesterek megszabadulásáról és Buddha előzőéletéről residues szóló of történetek the ismerete elő fogja segíteni a transmigration hit of birth and kibontakozását. death. Keltsük Illness, storms, and adverse fel conditions, hitünket as azzal, well hogy as reading gondolatban the biography of felelevenítjük great ezeket master of the naponta. past and the stories of the Buddha previous lives. You should engender faith by the reflecting on this each and every day. Folytatjuk. Egyeseknek úgy tűnik erős a hitük a tanítójuk jelenlétében, de elveszítik, mihelyt külön válnak tőle.
Időnként van hitük. Később continue. azonban Some people seem to amikor have extremely kőnóhajtott strong faith when they tanításokat vagy are with the ajándékokat guru, kapnak, but forget betegség it when hozó apart. démonok vagy más Some have beigzsúgyák faith őket, when they erősíteni rendelkeznek, máskor viszont nem. Jerusalem, Nincsenek but őszinte lose it later. bizalommal Some have egy strong adott faith when they gyökérlába receive the vagy Dharma or mélyértelmű tanítás material iránt, things hanem sokszor they az wanted, egyiket elhagyják egy or when másik they kedvéért. are overcome by illness, dawns, and so forth. But like it afterwards, lacking firm, heartfelt faith for a single Adjunk word, fel az guru, efféle a single gyakorlatnak. profound teaching, Tanuljuk they set meg, aside one miként and take alakíthatunk up ki the next. They megingathatatlan become hitet. Többé ne a külső infatuated dolgokra with ügyeljünk. Olvasszuk magunkba a fenti reject such tanításokat. behavior Azután, and with amikor stable, létáramunkban kibontakoznak egyes szellemi immeasurable borítások, faith. Do valóban not meg turn fogjuk your érteni attention eme outside, útmutatásokat, és and please teljes do some bizonyosságra teszünk practice szert a intentionally dharmában. instead. Ha pedig ezt követően észrevesszük, Then when each tanítunk small jóságát, quality of Dharma önkéntelen dawns in your hitbéli being, odaadását és you tiszteletet will understand the profound tapasztalunk of majd the special irányában, és instruction ennek to eredményeként a produce belső certainty ösvényhez in your kapcsolódó Dharma. pozitív tulajdonságok mindegyike In the Dharma. spontán kialakul, At this point, minden you will remember the erőkifejtés kindness nélkül of Guru, and részünkről. devotion will naturally develop. Through this, all the qualities of the path will effortlessly, spontaneously arise. So, Tehát eddig so till here, keresztül mentünk a samsara hibáin. we have go through all the falls of samsara. Tehát amire érdemes figyelni, azok az előző részek a kommentárban, ahol is So the a more important part kulcspontok vannak to összefoglalva. focus is Ez, amit most végigolvastunk, the ez earlier egy one, személyes jó which tanács we have the key points. a gyakorlóknak. So the later one is erről self nincs kind of túl sok mindent advice to mondani. be aware. Ez egy So kis till jegyzet, here, amit érdemes észben tartani. I don't think I need to explain furthermore on those things. This is more azok something a like a pokol note szenvedései, to és a többi remember. világnak a szenvedései. And És a session so alatt, a the meditációs key point is session the alatt, one is a meditációs mentioned ülésünk above alatt with the a suffering of tudatunkat hell, így and képezzük those are le, the key points azon kulcspontok where mentén. should during the Amikor session we have a to tudatunkat képezzük, mind train ourselves on that again and again and again. So it is important that while we are doing the mind training, az of rendben course, van, hogyha sok tanításban részesülünk. it is Például, okay amikor elvonulásban vagyunk, és így to receive gyakorlunk, mondjuk many teachings a as well. tudatképzés gyakoroljuk a négy For example, when you are in a és akkor retreat, már mondjuk doing such elvonásban vagyunk, mind el vagyunk training, zárva a külvilágtól, but és you are nincsen already in lehetőségünk arra, hogy tanítást isolated. kapjunk. So in a way, there is no possible to receive teaching when you are in Hogyha egy retreat. olyan szituációban vagyunk, amikor nem But elvonulásban vagyunk, let's say in the situation where you are not rengeteg helyen in tudjuk retreat, gyakorolni when you're doing elkészítő mind training gyakorlatokat, in a way különösen az elmékedés. places. And of course, there's lots of distraction during the time when you do, especially Fontos, contemplating hogy amikor things. kapunk And it is a important mestertől tanítást that a tudatképzésen, így when you kommentár receive such a alapján teaching of mind training from the akkor master, fontos, hogy as well a as based on the lemondásnak book or a commentary, hozzáállása az and you have to fejlődjön bennünk. continue
to gain more renunciation attitude. That is the basic things. És hogyha mondjuk and instead of doing those practices, és nem ezt a gyakorlatot végezzük, hanem let's mondjuk say valami más dolgot, you're doing a vagy más retreat, gyakorlatot, let's say és whether it is rengeteg retreat or any type sokféle of Monro mind tanításban training, részesülünk, but in the same time doing lots of other stuff. az, hogyha így teszünk, hogy but nagyon sok tanítást kapunk, receiving lots of más different tanítást teachings, gyakorlunk, és nem in a way that doesn't az very nem much igazán help segít abban, to hogy renounce your lemondást mind. fejleszünk ki a tudatunkban, és ezek a So that kind tanítások of teaching akár akadályokat is might tudnak jelenteni. become Tehát obstacles for you. az oké, hogyha So it is important tanításban to részesülünk. De a maintain gyakorlást az fontos one fenntartani. practice. A tudat, It's okay to receive teachings, but a tudat the mind training which képzését, you are a négy aimed általános for, you have to előkészítő gyakorlata continue addig folytassuk, amíg nem until érezzük a lemondás you felmerülését, és a once have the feeling of szamszára felé renunciation nem érzünk kényelmetlen or benyomást. discomfort in for Addig the a pontig samsara. mindenféle Till then, módokon we have to gyakoroljuk az elkészítő train our gyakorlatokat, és mind mindenféle módokon elmélkedjünk. in many ways. Egészen addig, amíg a So it is lemondás az not nem merül így bennünk important föl, addig nem sok how to say, értelme van más to gyakorlatot let's végezni. say to other Nöndró az practices az while you're doing alaptanítás. Fontos, on, hogy let's say Mondro practice. arra dedikáljuk magunkat a So Mondro nöndróra. is the very basic Hogyha azon teaching. túl You have to tudunk dedicate yourself on más that. gyakorlatot is végezni, az If you can nagyszerű. able to manage doing above that, Hogyha viszont that is nincsen wonderful. más, But nincsen one motiváció, cannot able to hogy más maintain one tanítást motivation végezzünk, vagy más on the Mondro, tanítást especially towards the mind gyakoroljunk, training. And no matter csak how much you receive teaching or a practices, that will nöndrót be similar végezzük. how it's mentioned here, like collecting many kind of things which will make more complicated on the practice. Fontos addig So folytatni it is important az általános előkészítő gyakorlatoknak a végzését, continue amíg nem the érzünk mind training lemondást a till szamszára you felé. will feel the defects of samsara in your being. So that is very important. Mindegy, szóval, hogyha ragaszkodunk a szamszárához, So ragaszkodunk a no matter világi how élethez, much, if we don't mindegy, hogy have mennyi this, tanításban részesülünk, valamennyi áldása van if we ezeknek a tanításoknak, cling to de the samsara, úgy if we nem cling to the segít worldly life, a no létezésünkben. matter how much Ez we fontos, receive the hogy teaching, it is ezzel more, tisztában although there legyünk. is a blessing, but it's more like, doesn't help Fontos tudni, hogy miféle in your being. tanítás So in that way, támogatja we have to remember this. a tudatunk We have to know képzését. what kind Hogyha of a practice tanítás az teaching támogatja az supposed együttérzés to mind kifejlődését, training. a So if lemondásnak a and kifejlődését, supposed az you akkor az egy hasznos to tanítás, gain és more az segíti a tudatunknak compassion, a képzését és a renunciation. megalapozását. So that is És a nöndró something gyakorlás, that az jó. Tehát very much így most helpful and suitable befejeztük for mind training of want. az általános And előkészítő so here we gyakorlatokat. A complete the következő four common hétvégén pedig practice. kezdjük a különleges előkészítő gyakorlatoknak a So menedékvételt. the next És akkor weekend we mára will start with itt the megállunk. Mondro of uncommon practice, starting with the refuge. And we will stop here.
Gong